35 évesen leltem rá arra a dologra, amiben végre megtaláltam önmagam. Egyrészről sajnálom, hogy nem korábban találtam meg a saját utamat, másrészről viszont elmondhatatlanul hálás vagyok, hogy megtaláltam, mert tudom, hogy ez a legnagyobb kincs, ha valaki valamiben megtalálja önmagát és rátalál arra a dologra, amit szívesen csinál, akár napi 16 órában. Ez nem más, mint a rövid formátumú videó készítése cégek részére. Nagyon boldog vagyok, hogy már többen bíztak meg azzal, hogy én készítsem a videóikat TikTokra, Instagramra, Facebookra vagy YouTube-ra. Nagyon élvezem, ahogyan lépésről lépésre folyamatosan haladok előre. Ha valaki megnézi a videókat, amiket készítettem, azon átjön az a szenvedély, az a lelkesedés, ami bennem van. Rengeteget tanulok, hatalmas alázattal vágok bele minden új munkába. A legnagyobb motiváció számomra az a rengeteg pozitív visszajelzés, amit nap mint nap kapok az elkészült videók után. Innentől kezdve nem lesz megállás, érkeznek a jobbnál jobb videók, tartsatok velem ezen az úton!